Köszöntöm az Óbudai Veranda nézőit, Lentulai Krisztián vagyok, a műsor harmadik adásával jelentkezünk, és ahogy már megszokhatták, itt van velünk a stúdióban Bús Balázs polgármesterjelölt, szervusz, köszöntelek itt az adásban, és Hámori Máté, a mai meghívott vendégünk, Liszt Ferenc díjas magyar karmester, a Danubia zenekar művészeti vezetője. Köszöntünk, örülünk, hogy itt vagy. Köszönöm a meghívást, sziasztok! A mai pántlikázott műsorunk a kultúráról fog szólni, és ebben a műsorban mindig van egy merényletszerű felvezetés, ez ma lesz a legkevésbé merényletszerű, hiszen kulturális témában nem fogok idehozni országos politikai felvezetőt, hogy bemelegedjünk, de nem tudtam nem észrevenni a tegnapi Facebook posztodat, Balázs. Miklós Erikával találkoztál a Kobuciban. Barátinak mondható ez a találkozás, vagy azért komoly dolgokról is, akár tervekről is tudtatok a művésznővel beszélgetni? Baráti is volt, és komoly is, tehát tudtunk arról is beszélni, hogy mik a tervek, és miket szeretnék a következő időszakban megvalósítani, illetve akár abban is, hogy ebben Erika hogyan tudna segíteni. A ti ismerettségetek milyen múltra tekint vissza? Egy pár éves múltra alapvetően az NK-hoz kapcsolódik a mi találkozásunk, de egy nagyon jó és nagyon eredményes együttműködésünk volt. Vágjunk is akkor bele, és itt a szerkesztőnk Kántor Balázs segítségével 3 fő részre van osztva a mai műsor, tehát a nézőknek is felhívom a figyelmét, hogy fogunk beszélni a korábbi Bús Balázs féle ciklusokról, fogunk beszélni az elmúlt évek kulturális, politikai megoldásairól, és természetesen, ahogy már a korábbi adásokban megszokhatták, Balázs és a helyi Fidesznek a terveiről is néhány szót fogunk említeni. Ide kell idéznem a középső résznek, tehát a mostani 2019 utáni időszaknak az első tételét, és innen fogom visszavezetni az első kérdést. Ez úgy szól, hogy kulturális élvonalból sereghajtóvá vált Óbuda-Békás megye néhány év alatt. A kulturális élvonalat hogy kell érteni a te régi időszakodra? Volt egyfajta összehasonlítás, ha nem is annyira exakt, Budapest összes kerületét tekintve, amiben nem tudom én, rendezvények, intézmények tekintetében kifejezetten polpozícióban volt Óbuda? Azt gondolom, hogy 19 előtt a kerület kiemelkedett a kulturális tevékenységével a többi kerületek közül is, mind a programok tekintetében, amiket létrehoztunk, mind az intézmények tekintetében. Egy nagyon átfogó, nagyon sokszínű kulturális élet indult el a korábbi években. Ez persze egyébként a költségvetés szempontjából is jelentkezett, de... Bocsáss meg, közbevágok, ez egyébként kulturálisan egy ilyen generációs kérdés, vagy történelmi kérdése volt Óbudának, hogy ez nektek fontos, vagy ez neked személyes ügyed miatt volt fontos? És azért volt ez jóval látványosabb dolog, mint a többi kerületben? Talán személyes is. Hogyha én a saját életemre tekintek, a politikai életemre, akkor azt gondolom, hogy ebben volt egy fejlődés. Én alapvetően szociális szakemberként kerültem be a politikába, és elsősorban a szociális dolgokkal foglalkoztam. Majd egyre inkább azt láttam, hogy a közösségeknek a szervezése a legfontosabb önkormányzati tevékenység, vagy politikai tevékenység, és azt éltem meg, azt láttam, hogy ennek az eszköze a kultúra. És innentől kezdődött az el, hogy akkor egyre inkább kulturális fejlesztéseket, kulturális tevékenységeket is megpróbálunk megvalósítani. Máté, ha visszagondolsz arra az időszakra, ami Balázsféle fémjelzett ciklusok voltak, akkor neked dupla módon teszem fel a kérdést. Egyrészt művészként, másrészt átlag állampolgárként hogyan emlékszel vissza arra az Óbudára? Hát ez tény, hogy a Balázsnak a személyes jegye, vagy a személyes preferenciái is megjelentek pozitív értelemben ebben az időszakban, mert én azt gondolom, hogy nagyon nagy ritkaság, nem csak manapság, hanem mondjuk abban az időszakban is már annak számított, hogy egy politikus egy kicsit kitekintve a politikának a szűken értelmezett területéről a jólétet, az emberek jólétét teljes mértékben, a teljes emberre vetítve értelmez, és akkor azt mondja, hogy nem csak egészségügyi intézményekre van szükség ahhoz,
ahhoz, hogy az emberek jól éljenek, hanem szükség van a lelküknek az ápolására is. Nagyon kevesen foglalkoznak ezzel. Balázs viszont ezt kiemelten kezelte polgármesterként, és ennek bizonyos értelemben az lett az eredménye, hogy ebben az időszakban, a 19-ig tartó időszakban Óbudának nagyon pezsgő kulturális élete lett. Tehát ha most csak a múzeumokat nézzük, amiben egyébként nagyon élen jár a kerület, tehát nagyon adottságait tekintve nagyon sok múzeuma van, és kiváló múzeumok, rengeteg program volt, nézhetjük azokat a kulturális köztereken megvalósuló programokat is, hogy az emberek találkozhattak mondjuk koncertekkel is abban az időszakban, és hát a mi zenekarunk is, hogy azért ezt is megemlítsem, ebben az időszakban kapott új lendületet, kapott egy próbatermet Óbudán, ami egy hatalmas dolog volt, és azt gondolom, hogy ez a fajta odafigyelés és törődés, ami akkor a Balázs részéről nem csak minket, hanem általában a kerület kulturális szereplőit érte, ez párját ritkítja tényleg valószínűleg a városban is, de talán az országban is nagyon ritka, hogy egy városvezető ennyire fókuszba helyezze a kultúrát. Mondtad, hogy ez ritka. Kétszer is említetted, megütötte a fülemet. Mi a te mondásod erre? Azért, mert ez nem térül meg egyből? Azért, mert azt gondolják a politikusok, hogy ez rövid távon kevés szavazatot hoz. Miközben, aki hosszú távra tervez... Csak szólok Balázs, hogy most egy olyan műsorban ülünk, aminek az egész témája olyan, ami a vendégünk szerint neked alig fog hozni szavazatot. Mégis ragaszkodtál hozzá, hogy ezzel 50 percben minimum foglalkozzunk, csak szeretném, hogy tudjad. Igen, de nem ilyen egyértelmű a dolog, mert ugye ha arra gondolunk, hogy most hány ember jár a Zeneakadémiára a koncertre, ahol mondjuk mi koncertezünk, hát nem annyira sok, de viszont ha arra gondolunk, hogy hány embernek van gyereke vagy unokája, aki iskolába jár, és például a okáért a Balázs idejében lehetővé vált az, hogy mi, a mi zenekarunk eljárjon óbudai iskolákba, általános iskolákba, majdnem az összesbe, és ott koncerteket adjunk. Most, ha megkérdezel egy átlagos választópolgárt, hogy szeretné-e, hogy a gyereke művészeti élményben, koncertben részesüljön, akkor abból 10-ből 10 azt fogja mondani, hogy igen, szeretném. Hogyha ezt egy kerületvezető lehetővé teszi, és egy kerületben erre van lehetőség, akkor abban a kerületben jobb élni, mint abban a kerületben, ahol ez nincs. Tehát tulajdonképpen az áttételes hatása az ilyen kulturális szolgáltatásoknak, nevezzük ezeket így, az sokkal-sokkal fontosabb és sokkal nagyobb, és azt gondolom, hogy az emberekben azért ennek az időszaknak az emlékei, és bizony a kulturális vetülete is ennek, az kulturális szolgáltatások sok rétűsége és színvonala szerintem megmaradt. Tehát, hogyha valamire én azt gondolom, hogy emlékeznek a Balázs időszakából az emberek, sok mindenre emlékezhetnek, de biztos, hogy ez ott van, hogy valamilyen értelemben, nem is tudja megfogalmazni, hogy, de színesebb volt ez a fajta lelkitörődés a lakosokkal, ami a kultúrán keresztül tud megvalósulni. Nektek pedig nem derogált, hogy nem feltétlenül értő közönséghez mentek, hanem egész kiskorúakhoz viszitek. Hát nekünk a mi zenekarunknak az a missziója, hogy a zene mindenkié, mondta egy híres ember, ugye Kodály, és hogy mi tényleg lehetővé tegyük azt, hogy mindenki élhessen a zene. Ehhez nincsen zeneértő, meg nem zeneértő, tehát aki azt gondolja magáról, hogy nem zeneértő, az is tudja értékelni a koncertet. Ha egy zene jó, hitelesen van előadva magas színvonalon, akkor valamilyen húrt benned is, vagy akárkiben meg fog pendíteni, még akkor is azt gondolod, hogy te ezt a műfajt nem szereted. A gyerekek pedig hihetetlenül nyitottak és rendkívül befogadóak. Tehát az, hogy mi el tudunk menni iskolákba, és ott tudunk lenni velük, ez egy óriási élmény nekünk is, és azt gondolom, hogy az ő személyiségfejlődésükben fontos lehet az, hogyha vissza-vissza tudunk térni, és ezért az óbudaiakkal a gyerekeken keresztül kezdődött el igazán a kapcsolatunk. Aztán persze más koncerteken, óbudai nyár, stb., amik azért kiemelt események voltak akkor, ezeken is meg tudtunk jelenni, és úgy éreztük akkoriban, válaszolva az előző kérdésedre, hogy az óbudaiak szívébe azért mi is kaptunk egy kis szeletet, fontossá tudtunk számukra válni, és ők is fontosak lettek számunkra, és ezt azért tulajdonképpen annak az időszaknak a politikai döntéseinek is köszönhetjük. Más kerületekben megállott a lokálpatriotizmus, a helyi politika és a városlakók között, hogy az adott kerületieknek ingyen van a parkolás, ti a múzeumokat is ingyenessé tettétek annak idején. És nagyon jól tettük. Azt láttuk utána, hogy azzal, hogy a kerületiek az összes kerületi múzeumot, és ez legyen akár állami vagy fővárosi fenntartású ingyenes,
Ez minimális forrásba került az önkormányzatnak, de a duplájára ugrott a látogatószám ezekbe a múzeumokba, és mellette, ami szintén fontos, és így az oktatáshoz is kapcsolódik, hogy a múzeumpedagógiai szolgáltatásokat is megtámogattuk, hogy minél több iskolás csoport tudjon a múzeumokba menni. A Szarvas Jóska szokta mondani, hogy a kultúrát azt vissza kell tanulni. És azt hiszem, hogy mind a Danubia zenekarral való együttműködés az iskolákban, mind egyébként a népzenei iskolával való együttműködés, és pont erről szól. A népzenei iskolával pedig még a Kobzos Kis Tamás idejében azt találtuk ki, hogy minden óvodában lesz népzenei oktatás, népzenei ismertetés, és ezt aztán teljesen levittük bölcsődei szintre, hogy bölcsödékben is simogató hangszerekkel tudnak találkozni a kisgyerekek. Szerintem ez iszonyú fontos ahhoz, hogy aztán felnőttként mi milyen kultúrafogyasztók leszünk. Rengeteg mindent elértetek abban a ciklusokban, vagy azokban a ciklusokban, úgyhogy most nekem itt a bőség zavarával kell küzdenem, úgyhogy a szerkesztőnknek mondom, hogy a személyes ízlés alapján fogunk dönteni itt a válogatásban. A könyvmegállóknak a telepítése az hogyan sült el, Balázs? Az kimondottan jól, kicsit ellépek tőle. A kerület az abban is egyedülálló a fővárosban, hogy saját könyvtárat tart fenn. Ugye a legtöbb kerületben a fővárosi Szabó Ervin könyvtár üzemeltet könyvtárakat, nem kötelező feladata ez egy kerületi önkormányzatnak, ellenben nálunk van egy Platán könyvtár. Ez akkor indult, amikor a Gázgyári Művelődési Házban az ottani könyvtárat bezárták, és azt a döntést hoztuk, hogy ezt megtartjuk, ezt a könyvállományt, és üzemeltetni fogjuk. Majd a Békás megyeren egy bezárt Szabó Ervin könyvtárat, az Ezüsthegy utcai könyvtárat mi újra nyitottuk. És a könyvmegállóknak, ugye nem nálunk indult ez el, külföldön nagyon sok helyen van erre példa. Ez egy civil kezdeményezés volt Csillaghegyen, de annyira jól sikerült, hogy abban állapodtunk meg, hogy ezt elkezdjük továbbfejleszteni. Nagyjából 12 közterületi könyvmegálló van, és van 5 gyermekjátszótéren, Máltai játszótéren lévő gyermekkönyvmegálló. És amiben ez jól működik, az az, hogy a gondozását azt a Platán könyvtár vállalja. Tehát nem történik az meg, hogy csak mondjuk keresztrejtvények meg műszaki tartalmú könyvek lennének ebben a könyvmegállóban, hanem tényleg tartalmas olvasnivalók vannak folyamatosan. Ugye a működési elv az az, hogy vigyél egy könyvet, hozz egy könyvet ebbe a megállóba. Tényleg jól működik, és a zuglói önkormányzat abban az időben megkeresett minket, Karácsony Gergelyék, hogy ez nekik nagyon tetszik, szeretnének Zuglóba ők is ilyet. Mondtuk, hogy persze, nagyon jó. Adtuk hozzá a technikát, mindent, de mondtuk, hogy lehet, hogy azért egy más arculat kellene Zuglóba. Azt mondták, hogy nem, nekik az nagyon jó, ami a Bús Balázséknál van. Ennél jobb dicséret nem is kell. Olyan rendezvények születtek meg a te idődben, mint az Advent Óbudán, az Óbuda napja, Óbudai Sörfesztivál, Óbudai nyár. Miért volt fontos az, hogy nyilván nem a névadás, ez teljesen nem, senki nem fogja megkérdezni, hogy miért lett ez a jelzős szerkezet mindegyik esetben. De miért volt fontos az, hogy ilyen rendezvényekkel a közösséget erősítsétek, és számoltatok-e azzal, hogy én, mint kerületen kívüli, ezeknek a rendezvényeknek ugyanúgy látogatója voltam, a 4-ből 2-nek minimum, mert olyan híre lett, nyilván egyrészt szájhagyomány útján, másrészt pedig valószínűleg a folyamatosan gazdagodó programkínálatokán. Egyrészt, mert azt gondolom, hogy a kerületieknek szükségük van, hogy egymással találkozzanak, ünnepeljenek, ki tudjanak szakadni a hétköznapokból, és ezek az alkalmak erre kiválóan megfelelnek. Azt mindig örömmel néztem, főleg az óbudai nyár rendezvényén, amikor láttam, hogy úgy kiöltöznek egyesek, főleg idős emberek az óbudai nyár rendezvényére, mintha a vasárnapi misére mennének. Tehát láttam, hogy ünnepként élik meg ezeket a koncerteket, és ez egy fantasztikus élmény volt. De alapvetően az indította be ezt az egészet, hogy az első óbudai adventkor a Gimes lépett fel Óbudán,
És többen jöttek utána hozzánk azzal, meg hozzám is, hogy ők nagyon örülnek, hogy mi kihoztuk nekik ide ezt a zenekart. És akkor lehetett megérteni, hogy nagyon sok óbudai van, akik nem mennek be a városba kulturális fogyasztás, kulturális rendezvényekre. Ellenben, hogyha itt Óbudán ezek a programok megjelennek, akkor ezeket igénybe fogják venni, és nagyon örülnek nekik. És így kezdtük aztán évről évre egyre több intézményt is bevonva ezeket a rendezvényeket megtartani. Ebből 2 szerintem az Óbuda napja és az óbudai advent, az valóban aztán túlnyúlt a kerület határain, és a városnak például a legcsaládiasabb, legszerethetőbb adventi rendezvénye még ma is az óbudai advent. Máté, mennyiben járul hozzá, és mennyiben járulhattak hozzá ezek a nagyívű tervek, amik aztán már túlmutattak a kerület határain abban, és most nem szakmai kérdést fogsz kapni, hogy az adott térségnek a lakosai egy ilyen polgári öntudatra ébredésnek lehettek saját életükben szemtanúi. Tehát az, hogy nekem nagyon megfogott Balázs példája, hogy idősek kiöltöztek, mert úgy élhették meg, hogy a szűkebb környezetükben ez egy ünnep, és a sajátjuknak érzik. Ilyen visszacsatolásokat te is éreztél akár a munkáid során, hogy az óbudaiság, az óbudai öntudat az megmutatkozik az embereken, és az érdeklődésükön, a mentálhigiénés állapotukon? Abszolút, én nem vagyok óbudai, én nem is laktam soha a kerületben, viszont most már 10 éve itt dolgozom tulajdonképpen, és ide köt a hivatásom. És azt megtapasztaltam a 10 év alatt, hogy ez egy különleges kerület, nem csak a mérete miatt, hogy gyakorlatilag azért egy önálló nagyvárosnyi területről is és emberszámról is beszélünk, hanem amiatt, mert tényleg létezik egyfajta óbudai identitás, amiben nagyon sok minden beletartozik. Beletartozik a Duna közelsége, beletartozik mondjuk az erdősebb területeknek már az a szinte agglomerációs hangulata, beletartoznak az egyszintes házak mondjuk a Kolossy tér és környékén. Tehát van ennek a kerületnek saját illata, és ezek az emberek, akik itt laknak, nagyon sokfélék. Nem lehet azt mondani, hogy ilyen az óbudai, mert teljesen más, mikor Békásmegyerre megyünk egy iskolába, és teljesen más, mikor mondjuk egy második kerület határában koncertezünk. De azt lehet mondani, hogy van egyfajta öntudat, és a büszkeség, hogyha valami Óbudához kötődik, az nagyon erőteljesen megjelenik. Ezért, mikor a zenekarunk fölvette az óbudai nevet, ugye mikor Balázs döntése nyomán az óbudai önkormányzat tulajdonába került az óbudai Danubia zenekar, akkor utána éreztük azt, hogy elkezdünk ténylegesen az övéké válni, tehát az itt lakó emberek sajátjukként tekintenek erre az együttesre, és ez azért nem csak az Mondhatnád azt, hogy ez nektek nem fontos? Hát most de fontos, mert... Attól ti nem fogtok, hogy mondjam, jobban vagy rosszabbul lefogni egy akkordot. Nem, akkor mondd meg, mitől fontos. Azért, hát egyrészt azért vagyunk, hogy valahol otthon legyünk a világban, ugye most nem pontosan idéztem, de hogy egyrészt kell egy otthon mindenkinek. Másrészt, amit mi csinálunk, az a közösségépítésről szól. Hát gondolj bele, hogy egy zenekar, az attól, te azért mész egy koncertre, bármilyen zenekar legyen, az 4 fő, vagy 40, vagy 80, mert azt akarod látni, hogy ezek az emberek együtt közösségben mit alkotnak. Hogy az egyik gitáros hogy adja a másiknak a szólamot, hogy élvezi a dobos, amit csinál. És ugyanez van nálunk is, amikor megnézel egy szimfonikus zenekart. Az a közösségnek egy tökéletes makettje. Ahogy kéne, hogy működjön. Mindenki a saját tudását a legmagasabb szinten belerakja. Egy nagyon magas tudásról van szó, és valami csodálatos dolog jön létre, az részek egészeként. A közösség így akar működni. Ezt akarjuk, hogy a társadalom milyen legyen. Ezért, mikor elmész egy koncertre, tükröződik a vágyott közösségi ideális működés a zenekarban. Tehát mi közösséget építünk. Nekünk nagyon fontos az, hogy hol vagyunk, és ezért is volt fontos, hogy például a próbaterem, ami volt Flórián mozi volt, azt az önkormányzat döntése alapján mi megkaptuk használatra, és most az elmúlt években sikerült is állami támogatással megvásárolnunk a saját részünkre, és saját otthonunk van, átalakítottuk, felújítottuk szintén Balázsék segítségével ezt a próbatermet, és most már ez egy koncerthelyszín, amit annak idején meg is ígértünk, hogy ez egy koncerthelyszín lesz az óbudaiaknak, hiszen sok minden van Óbudán, koncertterem az nincs, vagy nem igazán van. És ezért most már a Danubia Szalon, a Flórián téren oda már járnak idősek, járnak családosok, tehát ez egy új helyszín lett, és azt látjuk, hogy fontos az a valahova tartozás, és mi büszkék vagyunk az óbudaiságunkra még akkor is,
hogyha most már egy ideje nem használjuk a nevünkben az óbudai jelzőt. Vissza fogunk majd erre térni, csak Balázsnak szeretném megadni a szót, átugrottunk a mai verandának azon részére, amiről az elmúlt néhány évről kell egy picit beszélnünk, muszáj ezt a pirulát bevennünk, és ennek a résznek az utolsó gondolatával kezdem, megfordítom a sorrendet. Azt már többször megvitattuk egymással, Balázs, különböző műsorokban, hogy sok esetben nem feltétlenül pénzkérdése az, hogy egy adott városvezetés mire áldoz, vagy milyen prioritásokat állít fel, hanem sokszor elég lenne a szándék, és ezt a szándékot nem mindig értük tetten a jelenlegi városvezetésnél. De a kultúra esetében ez a mondat, hogy nem értik, ezért nem is szeretik a művészetet, ellenségként tekintenek rá, ez egy nagyon súlyos mondat, és kérlek, ezt világítsd meg nekünk, mert erre még én is nagyon kíváncsi vagyok, hogy mit értettek ez alatt. Azt, amit korábban is mondtam, hogy nem értik azt a felelősséget, hogy mit jelent ez egy ilyen jellegű települést vezetni, ami Óbudát jelenti. Ez egy 124 000-es település, az ország 6. városa lenne, hogyha önálló lenne. Az ilyen városok egyébként mind büszkék arra, hogyha saját szimfonikus zenekaruk van, és mindenhol erre nagyon büszkék. És ugyanúgy akár a többi kulturális tevékenységükre is. Én azt élem meg az elmúlt években, még akkor is, hogyha akarok egy kis felmentést adni nekik, hogy a Covid az sok szempontból nehezítő körülmény volt, de nem látom azt, hogy azt felismerték volna, hogy akár a Covid-ra adott válasz is, vagy a Covid-ra adott válasz az a legjobb, hogyha a kulturális tevékenységeket fejlesztjük. Azt látom költségvetésileg is, a közösségi házaknál leépülő források vannak, nagyon sok ember elment erről a területről. Hallom, hogy az az együttműködés, ami a kulturális intézmények között volt, az jóformán megszűnt. Tehát igazából ebben azt érzem, hogy nincs érzékük, nem értik azt, hogy mit jelent az óbudai kulturális élet, vagy az a történelmi hagyomány, amin egyébként Óbuda van. És ezt csak abból látom, hogy például egy ókori rom, amin egy graffiti megjelenik, ahhoz hogyan viszonyulnak. Mi azt megpróbáltuk azonnal eltávolítani, pont azért, hogy az ne maradjon ott, ne rombolja tovább azt a környezetet. Ők az égvilágon semmit nem foglalkoznak ezzel a kérdéssel. Tehát látom a mentalitást, a hozzáállást, van, aki ez egyszerűen úgy fogalmazott, és ez a területek gondozatlanságában is megjelenik, hogy egyszerűen egy nihilista hozzáállás van a jelenlegi városvezetés részéről, és nem is várható tőlük, hogy ezen változtatni tudnak. Ha Óbuda nem akarja azt, hogy a fiataljai 100%-ban a belvárosba menjenek bulizni, akkor nem árt, hogyha a ti szórakozó helyeitek is rendben vannak, fejlesztve vannak, és jó programokkal, étel, ital kínálattal várják a fiatalokat, és az a helyzet most, hogy úgy tűnik, hogy a szórakozó helyekkel majdhogy nem minden kapcsolatot megszüntetett a jelenlegi városvezetés. Ezeket te visszahallottad ezektől a cégektől? Visszahallottam, most nem akarom őket kellemetlen helyzetbe hozni, de azt gondolom, hogy általánosságban azt kell mondanom, hogy mind a vállalkozókkal, mind az ilyen jellegű szolgáltatókkal egy újfajta kapcsolatot kell kialakítani, segíteni kell az ő működésüket. Egyébként itt is, hogyha a Covid-ra visszautalok, ha csak azzal segítettek volna, hogy a közterület használati díjakat mérséklik, elengedik ezeknek a vendéglátóhelyeknek, ahol vannak zenés programok is, azzal már nagyon nagy segítséget adtak volna. A kerületnek baromi jók a lehetőségei, ezt én már korábban is mondtam, hogy szerintem egy diákváros irányába el lehetne a kerületet indítani, és ebben akkor a minőségi kulturális szolgáltatások, fogyasztások nagyon fontosak. Nem példanélküli Budapesten az az eset, hogy egy nagymúltú zenekar mellőzöttnek érzi magát. A helyszín Erzsébetváros volt, néhány évvel ezelőtt a 100 tagú cigányzenekar. Máté felé fordulók, szerintem kezdi érezni, mi lesz a következő téma. Elvették a próbahelyüket,
és aztán mindenféle már-már országos méretű botrány kezdett kialakulni ebből az egészből. Egy Magyar Örökség és Hungarikum díjas zenekar, a 100 tagú cigányzenekar, és az a csúfság esett meg velük, hogy aztán végül is Buda fogtétényben leltek új otthonra. Jóval odébb, és aztán jöttek a hatalmas szólamok Erzsébetvárostól, hogy a legnagyobb büszkeségeink ők, és mi azon fáradoztunk, hogy legyen egy másik próbatermük. Ezt a mellőzöttséget, ha nem is ilyen fokban, de milyen mértékben éltétek meg ti, és akkor itt a lehetőség arra, hogy ezt a névváltozást itt aki nem tudná az óbudaiak részéről, ez miért volt? Igen, hát nyilvánvalóan volt egy váltás szemléletben is, és sok mindenben azt éreztük 19-ben. Ami azt gondolom, hogy bizonyos szempontból legitim, mert minden városvezetés a preferenciáit úgy határozza meg, ahogy meghatározza. Hozzá kell tennem, hogy Balázsnak a támogató hozzáállása a teljes kulturális területhez, az még egyszer mondom, az példanélküli, tehát nem nagyon tudnék másik olyan városvezetőt mondani, akinek ez ennyire fontos. Hát ehhez képest egy nagy kontrasztot értünk meg. Gyakorlatilag számokból kifejezve azt jelenti, hogy amikor Balázs úgy gondolta, hogy az óbudaiaknak fontos, hogy legyen egy saját szimfonikus zenekaruk, akkor nagyon komoly támogatást is nyújtott az óbudai önkormányzat a zenekarnak, ami lehetővé tette, hogy az előbb említett ifjúsági koncerteket például volt, hogy ingyenesen, vagy csak 500 forintos jegyért tudtuk játszani. Ez egy példa, de itt ne haragudj meg, hogy megakasztalak, hogy sokszor egy ember, egy választópolgár számára az összegek nem mondanak semmit. Nagynak érez egy közepeset is, meg a nagyon nagyot is közepesnek érzi, mert hogy a számok világában főleg ilyen szinten nem tud eligazodni. De hogyha példákat tudnám mondani, hogy az például mikre volt elég, mire tudtátok felhasználni ezt a támogatást, ezt jobban megérteni. Amikor a legnagyobb volumenű támogatást kaptuk Óbudától, az 150 millió forint volt egy évben. Összehasonlításként jelenleg egy szimfonikus zenekarnak az éves teljes büdzséje az nagyjából 800 millió és 4 milliárd forint között mozog. A 4 milliárd az a nemzeti filharmonikusok, most a 800 millió az most nagyjából a mi jelenlegi éves büdzsénk, de ez abban az időben sokkal kevesebb volt. Igen. Tehát ez a 150 millió, ez az éves büdzsénknek egy nagyon jelentős része volt, tehát ténylegesen saját fenntartású zenekarként működtünk Óbudán, ami, ahogy a Balázs is említette, egy ilyen lélekszámú városnál azért teljesen általános ebben az országban, tehát kisebb városoknak is van szimfonikus zenekara, de az tény, hogy egy ekkora városnak általában Magyarországon, hál' Istennek olyan hagyományaink vannak, hogy van színháza, van szimfonikus zenekara, van bábszínháza sok esetben. Na most ez a támogatási volumen 2019 után először nagyon drasztikusan lecsökkent, aztán nullára. Hát annál drasztikusabban már nem nagyon tud csökkenni. Hát még be tudnátok fizetni. Egyébként igen, még azt lehetett volna. Na most ez értettük, vagy megértettük, de ez nagyon-nagyon... Indoklást kaptatok, Máté? Nem. Tehát igazából annyi volt, hogy nincs pénz, vagy nem tudom. Tehát, hogy erre persze lehet mondani, hogy persze ez egy luxus kiadás a szimfonikus zenekar, de hát én mondjuk 300 millió érvet tudnék arra mondani, hogy miért nem luxus kiadás, és miért fontos, hogy legyen ilyen. Ez a 300 millió érv, ez egy utalás volt a következő ciklusra esetleg? Igen. Mindenképp szerettem volna egy ilyen bújtatót. Ezt írt fel 300. Az első évben. De minden esetre ezt elfogadtuk, csak ennek nagyon súlyos következményei lettek. Nálunk van nagyjából 70-80 munkavállaló, akinek a családja és a többi megélhetése az mind nagyon függ attól, hogy mi milyen támogatásban részesülünk. Ez egy olyan műfaj, amit nagyon nehéz, illetve lehetetlen jegybevételekből kihozni, mert sokkal-sokkal drágább, van egy-kettő ilyen műfaj a világon, amihez szükség van a közösségnek a hozzájárulására, tehát az állami vagy önkormányzati támogatásra. És hát ez a teljesen abszurd helyzet állt elő, hogy miközben 0 forintot kaptunk az önkormányzattól, mi önkormányzati tulajdonban voltunk, tehát teljes tulajdonosi jogkört és mindent az önkormányzat fölöttünk gyakorolta. Ami azt gondolom, hogy nem annyira volt egy méltányos helyzet, ebből a helyzetből próbáltunk volna kiszabadulni, hiszen amellett, hogy nem annyira segítőkész volt ilyen szempontból az önkormányzat hozzáállása a munkánkhoz, amellett azért a felügyeletet nagyon erősen gyakorolta. Tehát egy olyan befektetés, amiben én nem fektetek be, de az abból származó, hogy úgy mondjam, kulturális javakat azért szeretném zsebre tenni, illetve még meg is mondom, hogy hogyan működjenek.
Ebből a helyzetből szerettünk volna kiszabadulni, és ekkor az akkori államtitkárság, illetve a minisztérium segítségével úgy tudtunk kiszabadulni, hogy a próbatermet állami támogatással megvásároltuk egy alapítvány részére, ami most tulajdonosa a zenekarnak, a zenekart üzemeltető non-profit Kft-nek, és azt magát a non-profit Kft-t is kivásároltuk, tehát most már nem óbudai önkormányzati tulajdonban van az Óbudai Danubia zenekar, ami ezzel a kivásárlással együtt az óbudai nevet is elhagytuk. Érthető okokból. Demokratikus a csapat, meg lett ez szavazva, vagy ez önkényes döntés volt? Nem demokrácia. Tehát a zenében nincs demokrácia, semmilyen művészetben nincs demokrácia, azt káosznak hívják, hogyha elindul a demokrácia. Tehát akkor azt magadra vállalod, ha jól értem? Ezt a név. Ketten vezetjük a zenekart, ugye az ügyvezető Ács Péter és én, ez a mi döntésünk volt. Jó, akkor viszont játszunk egy játékot, Máté. Zsarolás, dedósság, dac, üzenet, válasz ezek közül, vagy ha nem, akkor mondjál te egy újabb fogalomkört, hogy mi volt az első számú motiváció, hogy ezt lecsináljátok. Hogy nem óbudai? Így van. Nem, tehát az óbudai nevet azért vettük föl, visszamennék, nem mindig volt óbudai a Danubia zenekar. Azért vettük föl, mert a Balázs polgármestersége alatt az önkormányzat hozott egy olyan döntést, hogy ezt a zenekart örökbe fogadja, felkarolja, támogatni fogja, hozzájárul ahhoz, hogy itt munka tudjon folyni minden évben. Ez egy nagyon komoly vállalás, mert az önkormányzatnak az anyagi feltételei és lehetőségei is nagyon változóak évről évre. De mégis ezt az örökbefogadást megtették. Mi ezt úgy honoráltuk, hogy fölvettük a kerület nevét. Azt gondolom, ez egy teljesen normális dolog, ez egy házasság. Egy házasság, amiben mindkét fél vállal valamit. Ugye örök szerelemre nem lehet szerződést írni, már csak azért sem, mert az egyik házas fél ugye változhat 5 évente. Ez meg is történt, de gyakorlatilag egy vállásról beszélünk, és ebben a vállásban mi a nevünket azt Danubiaként tartjuk tovább. Egész egyszerűen azért, mert nem reprezentál, tehát az hazugság lenne, azt mondanánk, hogy az óbudai, mert az a fajta feltételrendszer, ami a névválasztáshoz hozzájárult, az a fajta szerelem és kölcsönös segítség, az megszűnt. Magunkra lettünk hagyva. Amiért mi nem haragszunk semmilyen szinten, nincs bennünk ilyenfajta érzelem, csak szerettük volna, hogy tükrözze a nevünk azt, hogy mi ilyen értelemben, bár óbudaiak vagyunk, de nem vagyunk most már feleség és férj viszonyban az óbudai önkormányzattal, amit nagyon sajnálunk, mert ez egy jól működő házasság volt, de ennek azért, mondom, 2019-ben vége szakadt. Egy mondatos választ várok tőled, Máté, ez változhat a jövőben? Változhat. Az a helyzet, amikor Máté arra a kérdésemre, hogy indoklást kaptak-e a támogatás megvonásáról, és azt mondta, hogy nem, akkor az ember azt gondolja, hogy hát akkor biztos máshova helyezték ezt a pénzt, spóroltak, és ez majd megmutatkozik máshol. Ehhez képest azt tudjuk elmondani, hogy a kulturális központokat takarítani sem takarítják. A római emlékek gyalázatosak, Porta Pretoria hajléktalan tanya lett, tehát az biztos, hogy nem a köztisztasági és általános higiéniai szempontokba ölték ennek a pénznek egy részét. Lehetséges ilyen egy bármennyire is mondjuk nadrágszi összehúzós időszakban is, hogy a takarítás nincs megoldva? Nem, de én azt látom, hogy általánosságban a kultúrából kivontak forrásokat, ellenben egyébként kommunikációba nagyon sok pénzt beletoltak. Tehát azt látom, hogy oda jelentős forrásokat átcsoportosítottak. Még a névkérdéshez visszatérve azért azt látom az elmúlt 4 évben, hogy a névhasználat kérdéséből is politikát csinálnak, és csak a nekik kedvező vagy velük szimpatizáló cégeknek, társaságoknak engedélyezik az óbudai névhasználatot. Ez is egy egészen sajátságos eljárás, amit ők az utóbbi időben itt tesznek. Én nagyon örülnék, hogyha lehetőséget kapok a következő időszakban, hogy a Danubia zenekar az újra az óbudai nevet viselje, és nagyon büszkék lennénk, hogyha amerre járnak, vinnék az óbudai nevet, mert szerintem nagyon nagy érték az óbudai Danubia zenekar. Most, hogy a Nemzeti Kulturális Alapnál is dolgoztam több évet, azért látom országos szinten is, hogy mekkora jelentősége van a Danubia zenekarnak, és mennyire sok innovációt visz be
a zenei életbe, ami teljesen egyedülálló, és már csak ezért is egyébként egy óbudainak, vagy egy óbudai vezetésnek büszkének kéne lenni, amiket én láttam az elmúlt években a Danubia zenekar részéről, hogy milyen újdonságokat hoztak be. Úgyhogy én nagyon örülnék egy új együttműködésnek. És bocsánat, még mi az összes óbudai nyár és a újévi koncertek, amik szintén megszűntek, azok mind a Danubia zenekarral közösen lettek megvalósítva. A óbudai nyár nyitókoncertje az egy ünnep volt, ahogy azt korábban is mondtam. Amikor az adás elején a régi időszaknak a vívmányait és eredményeit mondtuk, akkor az nem egy termelési híradónak volt számva, ez is igazolja, hogy nagyjából a 10-ét tudtam elmondani, de aki Óbudán él, ezeket pontosan fel tudja idézni magában. Viszont a jövőbeni lehetőségek, amennyiben a választói bizalmat elnyeritek ismét a csapatoddal, akkor valószínű hitelt adnak a régi eredmények, és nem csak ilyen levegőbe beszélések. De ha már az új dolgokról és a víziókról beszélünk, új világszínvonalú kulturális központ létrehozásán töritek a fejeteket Óbudán, az Icsi kastély és a hajógyári sziget déli részének bevonásával. Ez pontosan, Balázs, mit jelent? Ez azt jelenti, hogy ebbe a városba a liget után szerintem Óbudán van a legnagyobb lehetőség arra, hogy egy új kulturális negyedet létrehozzunk. Ilyen a hajógyári szigetnek a déli részén lévő gyári területeknek a fejlesztése az Icsi kastélyjal együtt. Ezt a Magyar Kultúra Alapítvány megkapta az államtól, hasonló elképzelésük van az alapítványnál. Külföldön járva én nagyon sok ilyen projektet láttam, akár Lisszabonban, akár Varsóban, hogy az ilyen gyári területek hogyan tudnak kulturálisan megújulni, de ebben kell, hogy legyen egy együttműködés a helyi önkormányzattal, meg a fővárossal is. Tehát ez is egy olyan projekt, ami egyébként nem tudna megvalósulni, de azt gondolom, hogy a jövő szempontjából ez egy iszonyú jó lehetőség a kerületnek is, és a fővárosnak is. Lehetőség szót használod, lehetőségként tekintetek a volt harisnyagyár területére és a gázgyári óratornyokra. Mik ezek a lehetőségek? A gázgyári óratornyokat már Tarlós István főpolgármester úr idejében megtisztították és felújították. Igazából azért nem látogathatók, mert mellette a területek még nincsenek kármentesítve. Amint az megtörténik, az szintén egy nagyon új, izgalmas kulturális térré tud válni. A harisnyagyár az meg szintén egy ilyen kérdés, már ott van a Goldberger múzeum, valamint megjelent ott magánerőből is már galéria. Annak a fejlesztése, tényleg az a kérdés, hogy ott a tulajdonosokkal hogyan lehet megállapodni, de a lehetőség abba a térbe is benne van, hogy az a kerület szempontjából egy új kulturális, vegyes funkciójú területté tudna válni. Miért fontos a Pók utcai lakótelepen egy kulturális tér létrehozása? Azért, mert nincs. És nekünk az volt a célunk, hogy minden lakótelepen legyen olyan közösségi tér, ahol a helyiek tudnak találkozni. Ezért egyébként még volt pártházakat is kulturális központokká alakítottuk át, mint mondjuk a Kaszásdűlőn az MDF székházból lett. Akkor Pók utcaiak időhiányában ebből kimaradtak még régről? A Pók utcaiak azért maradtak ki, mert elkezdtük ezt tervezni, és jött a választás, és utána nem tudtuk ezt folytatni. Ott alapvetően a könyvtárral együttműködve szeretnénk egy újat létrehozni. Most van egy lehetőség, ahogy kiderült, hogy Eszterházy Péter írónak a házát a család árulja. Ott, hogyha az önkormányzat él a vételi joggal, és abból egy alkotóházat, közösségi teret hoz létre, akkor mind a Pók utca, mind a Római fürdőnél egy új, izgalmas kulturális fejlesztést lehet megvalósítani. Mátéval az adás előtt volt időnk néhány percet beszélgetni, és abszolút akceptálható volt a részéről, hogy aktuál politikában nem megyünk bele, de igazolt, hogy eddig ezt nem is tettük meg. De viszont te is a közélet irányába érdeklődő választópolgár vagy.
Van-e neked arra valami fajta válaszod, recepted, elmagyarázásod a nézőink felé, hogy miért van az, hogy amikor valami fajta váltógazdaságot látunk, elveszíti a bizalmat egy városvezetés, és most lépjünk ki a óbudai dimenzióból bárhol Magyarországon, és jön egy másik csapat, és itt mesél a Balázs egy dolgot, és számtalan ilyen dologról beszéltünk már korábbi adásokban, hogy volt egy megkezdett projekt, ott van a fiókban, tulajdonképpen folytathatná az új csapat. Politikai okok miatt nem folytatják ezt általában az új csapatnak a tagjai. Te mit érzékelsz állampolgárként? Szerintem ez sokkal egyszerűbb. Én butaságnak gondolom, tehát hogyha befejeznének egy korábban Busch Balázs által indított projektet, az Balázsnak is érdeme lesz, de nagyobb érdeme talán még az övék lehetne. Ezt miért nem fedezi fel egy új vezetés? Mert amit te mondasz, az egyfajta bölcsességet igényel ez a fajta hozzáállás. Tehát az emberek azért alapvetően függetlenül életkortól valahol, főleg amikor ilyenfajta versengésre kerül a sor, akkor óvodássá válnak újra, és az érzelmeik vezérlik őket. Tehát ez nagyon egyszerű dolog van ebben, ez egy érzelmi vezérelt döntés, hogy itt teljes új lapot kell kezdeni, hiszen a kampányok is egyre inkább arra épülnek, hogy mindent elvetünk, ami a másik. Tehát minden rossz, nincs egy pont se, amiben tudnénk kapcsolódni. A kampány így épül fel mindegyik oldalon, és ezek után nagyon nehéz azt mondani, hogy jó, hát igazából azért van, mert hát ezhez tudnék kapcsolódni. Tehát ehhez már kellene egy olyan politikusi bölcsesség, ami el tudja a selejtet a valódi értéktől választani, és amikor leül legalább egyedül az íróasztalához, akkor azt mondja, hogy jó, azt mondtuk, hogy ez egy pénzkidobás, ez a Danubia zenekar, tehát igazából tudjuk, hogy nem az, mert megtérül, csak nem feltétlenül a forintosan térül meg, hanem máshogy, mondjuk, ha ezt be tudja látni. De ez már nagyon fontos, az egyéni különbség. Az, hogy milyen ember, ki az az ember, milyen élettapasztalattal rendelkezik, képes-e felülemelkedni a sértettségén, és azokon a sebeken, amiket a kampányban elszenvedett, vagy pedig azokból a sebekből táplálja újra a politikáját, ami nagyon sokszor történik, és ekkor sajnos mindig lenullázódik 5 évente vagy 4 évente a történet, és újra kezdjük a nulláról. Ez az országos szintű probléma, és nem csak a mi országunkban, hanem nagyon sok helyen, hogy ezért nem tudunk hosszú távon, 20, 30, 40, 50 években ciklusokon átívelően gondolkodni, mert az óvodás mindig előjön belőlünk. Van politikai tanácsadói üres állásod? Mert én úgy látom, hogy az én székfoglaló is volt. Nem vállalok ilyen munkát. Én azt látom, hogy Óbudán korábban ez azért működött, mert amikor új politikai erő jött be a térbe, az egyébként korábban ott szocializálódott. Tehát 19-ben egy nagyon éles váltás volt, olyanok jöttek, akik korábban jóformán az önkormányzatban semmilyen módon nem voltak benne, nem volt kapcsolódás. Ebből a szempontból szerintem ez az ő részükről egy hibás döntés volt, hogy mint hogyha leakasztották volna a Kassák Múzeumból a Kassáknak az egyik képversét, az szól így, hogy romboljatok, hogy építhessetek, és építsetek, hogy győzhessetek. Most ebből én a rombolást láttam, az építkezést ellenben nem. De ehhez valóban egy olyan politikai kultúra kellene, hogy milyen módon tudod bevonni egyébként a másik oldalt a saját tevékenységedbe, vagy a részesévé tenni, hogy utána, amikor ő hatalomhoz jut adott esetben, mert általában így szokott lenni, akkor ő azt folytatni tudja. De valóban ehhez kellene egy politikai érettség, meg egy kultúra is. Hát most akasztani fogom a hóhért, azaz az egyik házigazdát. Itt most már Mátéval közösen megvitattunk, és azonos álláspontra kerültünk abban, hogy tulajdonképpen még nyerhet is vele egy új erő, hogyha folytatja a réginek az ötletét. Amennyiben te DK-s ötletek közül jónak találsz valamit, neked az derogálna folytatni? Egyáltalán nem. Azt gondolom, hogy nem ez a lényeg, hanem az, hogy az számít az embereknek, fontos, tök lényegtelen, hogy azt kitalálta ki. Beszéljünk egy kicsit a Csillaghegyi Könyvtárról, ami korábban létezett, sokan érzelmileg kötődtek hozzá, és a terveitek között szerepel újra nyitni. 2024-ben, hadd legyek az ördög ügyvédje, van relevanciája egy könyvtárat reaktiválni, vagy inkább ennek csak ilyen nosztalgia erősítő szerepe van? Nem.
nagyon fontos lenne, hogy azt újra nyissuk. A Szabó Ervin könyvtár is egyébként dolgozott ezen. Egyszerűen elakadt, ebben kell egy kormányzati, fővárosi és kerületi szintű együttműködés. Az épület egyébként nagyon ramaty állapotban van most már, de ezt meg lehet csinálni, helyi igény pedig van rá. Eszterházy Péter egykori római fürdői házában egy alkotóházszerű dolgot álmodtatok meg, amennyiben nyernétek, ennek nekiállnátok. Nyilván itt a családdal is egyeztetni kell, ilyenkor ez elkerülhetetlen. Pontosan körvonalazódik-e valami már a fejetekben? Én beszéltem a családdal, úgyhogy mindenféleképp meg kell várni a választásoknak az eredményét. Van olyan vállalkozó, aki anyagilag is beszállna egy ilyen projektbe, az, hogy ezt hogyan lehet működtetni önkormányzati vagy alapítványi családdal közös, az szerintem a jövő zenéje, de az, hogy erre van akarat a család részéről is, meg mondjuk az önkormányzat részéről is látom most, hogy ezt fölkarultuk, hogy ők is így nyilatkoznak, az azt jelenti, hogy meg lehetne csinálni egy ilyen projektet. Közeledünk a veranda végére, a nézőknek mondom, hogy bár kellékként funkcionálnak itt a tárgyak, de látható volt, hogy nagyon is élő a szikvízünk, és ha valaki kételkedne a itt lévő szendvicsek és pogácsák élőszerűségében, az is téved, egyszerűen vagyunk olyan kulturáltak, pláne egy kulturáló szóló műsorban, hogy nem kezdünk el itt majszolni. De az, hogy az utolsó perceihez ért a veranda, az azt jelenti, hogy még egy-egy témánk lesz, amire a két itt ülő úriembert megkérem, hogy válaszoljon, és Máté, hozzád azt a kérdést intézem így a végén, hogy bármi olyan személyes élményed, ami nem zenekarhoz kötődő, de Óbudához kötődő, jártatban, keltetben, részt vettél olyan rendezvényen, programon, találkozón, eseményen, ami neked, mint Hámori Máté, mai napig maradandó, és ha igen, tudsz ilyet nekünk felidézni, akkor mi volt az? Nekem ami több dolog is eszembe jut, persze van, ami a zenekarhoz kapcsolódik, például a zenélő óra ötlete, ami a főtéren megvalósult, és ahol a Danubia zenekar felvételei szólaltak meg. De ami nekem nagyon tetszett, egy nem annyira látványos dolog abból az időszakból, az az, hogy a lengyel kapcsolatok építésébe Balázs nagyon előjárt, és megint egy azért fontos dolog, mert arra épített, ami megvolt, és egy pozitív dolog. Nem a legjobbak a lengyel-magyar kapcsolatok, tehát ezen van mit dolgozni, úgyhogy ebbe például Balázsnak lehetne szerepe. Már ugye nem a két nemzet hirtelen változása, hanem egy háború miatt. Így van, de valahol ez egy érték. Tehát az, hogy az érték meg tud jelenni, és az utcanév közterület elnevezésekben ez Óbudán nagyon hangsúlyosan megjelent annak idején is, és folyamatos megemlékezés a katyini mártírokra, stb. Ezek szimbolikus dolgok, nem hoznak szavazatot, viszont nagyon fontosak, mert egy olyan régi és alapvető értéket emelnek ki, és emelnek bele a mindennapi életébe az embereknek, amikor mondjuk egy közterület így van elnevezve, ami így talán át tud eveződni a túlpartra és a következő generációk életébe is. Ez a fajta szemlélet, ami nem mindig a leglátványosabb, de ugyanakkor a legértékesebb, legfontosabb dolgokat helyezi a középpontba, nekem nagyon szimpatikus. És szerintem Óbuda ezektől is jobb hely. 5 év elvesztegetettnek tűnt idő, az matematikai értelemben nem 5 év mínuszt jelent, hanem hogyha újra lehetőséget kaptok, minimum 10-12-t. Tehát amik nektek vívmányok voltak, abból lehet, hogy 10-12 év lett megfosztva, nem csak ez a matematikailag számolt 5. Azt mondod, hogy vissza akarjátok szerezni azt a megbecsültséget és elismerést, amit Óbuda kivívott. Most maradjunk csak a kultúra területén. Ez nem lesz egyszerű. Igen, hogy én is klasszikusokhoz forduljak, tehát megszerezni nehéz, megtartani, elveszteni meg könnyű. Tudom, hogy nem lesz könnyű újra megszerezni, de egyrészt akkor is nagyon jó munkatársakkal, meg szakemberekkel tudtam együtt dolgozni. Kapom a folyamatos visszajelzéseket, hogy ha lehetőséget kapunk, akkor nagyon szívesen jönnének és nagyon dolgoznának. Óbudán szerintem nem kell 10 év,
hamarabb meg lehet ezt csinálni, csak ahhoz kell az, hogy megkapjuk a felhatalmazást ehhez. Hámori Máténak, a Danubia zenekar művészeti vezetőjének és Bús Balázsnak, a kerület fideszes polgármester jelöltjének köszönöm szépen, hogy itt voltatok a mai verandában. A nézőknek köszönjük a figyelmet. Legközelebb ismét jönni fogunk, borzolni fogjuk a kedélyeket, és mindenkit arra fogunk bíztatni, most már a következő adásban, ezt ma még nem tettük meg, hogy lelkiismeretük, politikai ízlésük szerint menjenek el szavazni mindkét szavazásra, de itt elsősorban természetesen a kerületet szem előtt tartva hozzák meg a legjobb döntést. És amit eddig elmulasztottunk elmondani, nagyon fontos, kövessék Bús Balázsnak a Facebook oldalát, ott fognak találkozni egyéb tartalmakkal is, YouTube-on is fent lesz ez a videó. De aki ezt nézi, annak ugye ez nem új információ, azt pedig arra kérem, hogy egy megosztással, vagy az ismerőseinek a felhívásával adjon hírt arról, hogy van egy ilyen tartalom is. Azt gondolom, hogy mindenkinek hasznos lesz a jövőben. Köszönöm szépen a figyelmet, viszontlátásra, viszonthallásra.